Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Gondolom mindenki járt már úgy, hogy ebben a nagy melegben valami igazán friss, üdítő gyümölcslére vágyott, amit a boltokban sajnos nem kaphatott meg. Ma ezekből a gyönyörű gyümölcsökből fogok készíteni valami igazán hideg és frissítő gyümölcslevet, amire a legjobb megoldás a Dr. Vitamin által kifejlesztett gyümölcsprés. Elsőnek hidegen préselt kókusztejet fogunk készíteni. Ehhez a kókuszt már feldaraboltuk, beletettük a turmixba, felengedtük vízzel addig, hogy ellepje, ezt most le fogom turmixolni. Ezután behelyezzük a gyümölcsprésbe a szűrőzsákot. Ezután beleöntöm a gyümölcsprésbe a kókuszturmixot. Beteszem a szűrőzsákot, majd ráteszem a prést. Két kis csavarral kell rögzíteni. És megkezdhetjük is préselni. Nagyon finom lett.